Sziasztok, én Csabi BVC vagyok. Ebben a mai videóban egy challenge-et fogok bemutatni nektek, és ennek a challenge-nek a neve ismeretlen a YouTube-os. Legyen az első YouTube-os. Jó, egyelőre nem néz túl jól. Láki, jöhet a második videó. Akkor nem is volt megmondani neki. Soha Ámpír, milyen külön csinálod a Facebookon? Harmadik videó. Jössön ki, uram! Ott van bent? Ott van bent a mamát, mindenki. Ott van bent a mamát. Séta! Ja. Séta! Negyedik videó. Na, szerintem Zsuborna. ez egy full-fullos. Bazd meg. Ilyen nincsen. Ötödik videó. Lehet, hogy idén még el is indul a videó. Cséppi. Addig beszélgetek veletek. Nem tudom, miről. Na mindegy. Elindul a videó. Most jön egy kis vágás, még elindulna. Utána folytatódik. Tudod, igen, kézzel is csavar, mert csavar. No, sika! Nem. Zsomat live volt vele. Az csavar. Nem bazd. Baluka! Nem. Ha nem megy, lehet szabad a gazda. Nem! Gyorsan, mert egy nem erre. Szerintem nem ismered őt. Még beszoktad? Azt szerintem egy fel. Uaj, szabadom azzal! Mívek. Zsomatca nagyon sokat live volt. 40 000 fölött. Nem mondod. Zsomatca. Igen, Zsomatca live volt. Nagyon sokat live Nem volt. mondom fel is, mert ez! Igen. Istenem. Jó van, nem baj. Hatodik videó. Ismered. Szabi! Olyan Szabi! Tomasz! Minecraft-ozik.